Mehetsz. Na, itt van még, veszi. Most kenek veszi. Én is csak egy ujja. De várjál, most onnan nem szaladok, ide úgy és itt oda. Mi bajod van? Innen szaladok, Persze. Na, ujjat. mit ugorjak? Egy... Cigánykerék? Egy hiper-szuper bajugrást kérünk. Na gyerünk, Baj. Engem is lekameráz. Engem is lekameráz. Szia! Na! Valaki jöjjön meg kamerázni. Baj!